újabb helyszíneken helyeztek el és helyeznek ki térfigyelő kamerákat Kecskeméten. Klímasztár díjat nyert a Zöld Küldetés és az Önkormányzat közös esőkert projektje. Az állami kitüntetésben részesült kecskeméti kiválóságainkat köszöntötték. Jó estét kívánok, kedves nézőink! Önök a Kecskeméti Televízió híradóját látják csütörtök este 19 órakor. Újabb helyszíneken helyeztek és helyeznek ki térfigyelő kamerákat Kecskeméten. Az önkormányzata a Kecskemét közbiztonságáért közalapítvány közreműködésével országos szinten is kiemelkedő térfigyelő kamerarendszert hozott létre számában és funkcióit illetően is. Jelenleg 501 kamera van elhelyezve a városban, melyből 420 darab térfigyelő, 81 darab rendszámfelismerő kamera. Folyamatosan bővül Kecskemét térfigyelő kamerarendszere. Többek között erről volt szó azon a sajtó reggelin, amit ma tartottak a kecskeméti városrendészetnél. A tájékoztatón Sipos László önkormányzati képviselő tanácsnok elmondta, 30 millió forint pillanatnyilag a fenntartási költség. A polgármester asszony úgy döntött a képviselőtestülettel közösen, hogy a költségvetésben megemeljük a város közbiztonsági alapítványnak a fizetendő összeget, vagy a támogatást, és így 50 millió forint jut ebben az évben fejlesztésre. Jelenleg 501 kamera van a városban elhelyezve, melyből 420 darab térfigyelő, 81 darab rendszámfelismerő kamera. Az utóbbiakat a város kivezető útjain, valamint a forgalmasabb útszakaszokon helyezték el, ami gyakorlatilag annyit jelent, hogy rendszámregisztráció nélkül nem lehet ki- és beutazni járművekkel a városba. A kamerákra nagy szükség van. A Műkertváros lakói jelzik nekem, hogy a balkon virágoktól kezdve a kertjükből a virágot kilopják, tehát kerékpárt loptak el lépcsőházból, tehát ez a kisszerű bűnözés nagyon elharapózott a Műkertvárosban, és nagyon örülök annak, hogy most a napokban Szent István körút, Csokor utca, Palást utca kereszteződésébe egy új térfigyelő kamera kerül kihelyezésre. János István önkormányzati képviselő elmondta, a statisztikai adatok azt mutatják, hogy a kamerarendszer működésének köszönhetően visszaesett a bűnözés, kevesebb bűncselekménnyel találkozunk. Bűn megelőzés területén is óriási jelentősége van ennek a egyébként jól működő kamerarendszernek, mind a vagyon elleni bűncselekmények felderítésében, tettenérések vonatkozásában is, illetve ezen bűncselekmények megelőzése vonatkozásában, valamint az illegális hulladéklerakók létrehozása, ezeknek megakadályozása, vagy ezeknek a felderítése vonatkozásában is komoly szerepet játszanak a kamerák. Az elmúlt időszakban többek között a Széchenyi városi kispiacnál, a Muszájváros részben a Bodzai és Újerdő utca kereszteződésében, valamint a Szolnoki úti gyalogos aluljáróban helyeztek ki kamerákat, megfigyelő komplexumot. Mától lehet regisztrálni a Jófej városrendészet programra. A jelentkezés lényege, hogy a városrendész szabálysértés észlelése esetén mérlegeli az elkövetett jogsértés súlyát, és amennyiben azt kevésbé tartja súlyosnak, úgy SMS-ben és e-mailben értesíti a regisztrált sofőrt, hogy 15 percen belül szüntesse meg a szabálysértést, addig nem kap az illető büntetést. A városunkban élőket és az ideérkezőket segíti Kecskemét városa. Szemereiné Pataki Klaudia polgármester, Sipos László városüzemeltetési tanácsnokot azzal bízta meg, hogy a kecskeméti városrendészettel együttműködve dolgozzanak ki lakosságbarát fejlesztési lehetőségeket. Ennek köszönhetően indult el mától a Jófej városrendész program, melynek lényege, hogy a regisztrált sofőrt, aki kisebb szabálysértést követel, a városrendész SMS-ben és e-mailben értesíti, hogy 15 percen belül szüntesse azt meg. Kecskeméti városrendészet úgy gondolta, hogy egy olyan szolgáltatást, egy olyan programot indít, ami lakosságbarát. Ez a Jófej városrendész programnak az a lényege, hogyha valaki közlekedési szabálysértést követel, tehát megállási, várakozási tilalmat sért, illetőleg egyéb ilyen közlekedési szabálysértést követel, akkor a kollégának mérlegelési lehetősége van arra,
hogy alkalmazza a Jófej városrendész programon belüli lehetőségeket, vagy egyből figyelmeztetéssel, helyszíni bírsággal, vagy feljelentéssel jel. Fontos, hogy a program többek között a megállási és várakozási tilalmakra vonatkozik, úgy, mint például a megállni vagy várakozni tilos táblánál jelzett útszakaszoknál, kapubeállóknál, árurakodó helyeken, járdán vagy gyalogátkelő hely előtt 5 méteren belüli várakozásnál. A kedvezmény a fizető parkolásra és a szabályszegésekre, mint például a zöld felületen történő parkolás, a behajtási tilalom és a kötelező haladási irány nem érvényes. A program lényege igazából az, hogy aki itt regisztrált személy, amelyben szintén szeretném megjegyezni, hogy nem csak egy autóval, valakinek van 2-3 autója is, akkor minden 3 autóval be tud regisztrálni. Aki már regisztrált, az több autót is használhat természetesen. Lakcímtől és tartózkodási helytől függetlenül bárki regisztrálhat díjmentesen a Jófej városrendész kecskemét.hu oldalon. A lakosságbarát fejlesztések közé tartozik többek között Kecskemét első P+R parkolója Homokbányán, valamint a parkolójegy kiadó automatáknál a QR kód leolvasásával váltható napi jegy vásárlásának lehetősége. Klímasztál díjat nyert a Zöld Küldetés és az Önkormányzat közös esőkert projektje. Az Éghajlatvédelmi Szövetség 5 olyan településnek ítélte a díjat, amelyek sokat tesznek a klímavédelemért. Kecskemét esőkert projektjét Klímasztár díjjal tüntette ki az Éghajlatvédelmi Szövetség. Az elismerést Barnag, Debrecen, Újpest és Vác is megkapta, hiszen ezek a települések is aktívan hozzájárulnak a klímavédelemhez. Az éltető víz nagyon fontos elem a klímavédelemben. Az esővíz megtartásával például kiküszöbölhetőek a közterületeken álló vizek özönvízszerű esőzések alkalmával, továbbá pedig gazdag, a szokásos növekedési ütem sokszorosával növekvő növényzetet eredményez. Az esővíz megtartásának egyik kiváló módja az esőkertek. Ennek egy szenzációs, zseniális, végtelenül egyszerű, természetes módja az úgynevezett esőkert, amikor nem dombot építünk, hogy arról elfusson a víz, hanem inkább ilyen kicsi lencseszerű mélyedésben, és olyan különleges ajzat telepítésében, amely egyúttal engedi elszivárogni a vizet, de meg is tartja. És hogyha elszivárog a víz, akkor nem áll meg az úttesten, nem áll meg az árokban. Az esőkertek ötletével néhány éve kereste meg az önkormányzatot a Zöld Küldetés civil szervezet, amelyet teljes mellszélességgel támogatott az önkormányzat, ami kiemelt helyen kezeli a klímavédelmet. Nem legyőznünk kell a földet, a természetet, hanem meg kell ismerni és abba elhelyezkedni. Abba simulva, abba illeszkedve kell a legtöbbet elérni, amit lehet. Ez a felismerés, azt gondolom, hogy már nagyon sokunkban, sok magyar emberben és sok kecskemétiben is megvan. De itt jön a neheze, hogy el kell fogadjuk, hogy ez gyakran bizonyos lemondásokkal is jár, a megszokott kényelmünk, vélt vagy valós, előjogainkkal szemben. A díjat Farkas Barta Kata, a Zöld Küldetés elnöke, valamint Öveges László vette át május 24-én a Zöld Civil Szervezetek találkozóján Nagykovácsiban. Az állami kitüntetésben részesült kecskeméti kiválóságainkat köszöntötték, és adott át részükre díszoklevelet a Városháza város vezetője, Szemeléné Pataki Klaudia szerda este a Városháza dísztermében megtartott rendkívüli közgyűlésen. Kecskemét városából 15-en vehettek át állami kitüntetést az idén megbecsülésük jeléül a város díszoklevélben részesítette őket a tegnap este megtartott rendkívüli közgyűlésen, melynek a Városháza díszterme adott helyet. Az ünnepi és díszoklevél átadót Kerekes János Zápor című dala nyitotta meg, melyet Balog Lilia Kodály iskola 12. osztályos tanulója adott elő zongorán kísérte Puskádi Imre. A csodálatos dallamokat követte a díszoklevél átadó, melyet ezúttal 15-en vehettek át. A 15 kitüntetett közül 4-en nem tudtak részt venni személyesen az esti ünnepségen.
Óriási megtiszteltetés, hogy köszönhetünk évről évre egyre nagyobb létszámban és mindig kitartó létszámban értékőrzőket és értékteremtő kiválóságokat a felnőttek között is, és nem csak a tehetséges fiataljaink között, olyan szakembereket, olyan elismert művészeket, orvosokat, közigazgatásban jártas szakembereket, agronómusokat, és lehetne sorolni a spalettát végig, akiket évről évre már állami kitüntetésben részesülnek. A díszoklevelek átadása után Szemereiné Pataki Klaudia polgármester ajándékot adott át Ladányi Sándornak, a Kandó Racing Team alapítójának abból az alkalomból, hogy a napokban a Kecskeméti Szakképzési Centrum Kandó Kálmán Technikumának Kandó Racing Team csapata a franciaországi nemzetközi energiahatékonysági autóépítő és tesztelő versenyen a Shell Eco Marathonon elektromos prototípus autójával 26 európai csapatból a negyedik helyezést ért el a kontinens ranglistáján. Nagyon fontos, hogy példaképeink legyenek, nagyon fontos, hogy az értékőrzőink, azok itt legyenek velünk együtt, és fel tudjanak emelkedni, és segíteni az embereket, a közösségünket abban, hogy tényleg egy szép, egy harmonikus, egy kényelmes, kedves, szép életet tudjunk itt a városunkban élni. Az átadott pezsgős állófogadás követte, ahol Kurti Viktor Abács VZRT elnök vezérigazgatója pohárköszöntőjében köszönetét fejezte ki a városvezetésnek a megbecsülésükért. Az állófogadást követően a résztvevőket a városvezetés meginvitálta a nyitott városháza esti programjára is. Az állami kitüntetettek teljes listája híres.hu oldalon olvasható. Ma délelőtt a városházán gyűltek össze a Kecskeméti Polgárőr Egyesületek tagjai. Az eseményen résztvevőknek lehetőségük volt bejárni a nemrégiben felújított épületet, valamint meglátogatták a városházán kialakított látogatóközpontot is. A 8 Kecskeméti Polgárőr Egyesület küldöttei a nyitott városháza programsorozat keretében bejárták a városházát, majd a díszteremben meghallgatták dr. Fekecs Dénes, a Bács-Kiskun megyei Polgárőr Szervezetek Szövetségének elnökének beszédét, amelyben összegezte az idei év eredményeit és jövőbeni terveit. Külön megköszönte az önkormányzat által nyújtott tavalyi 15 millió forintos támogatást, ami lehetővé teszi, hogy a 8 helyi egyesület az országos átlagnál jóval magasabb büdzséből dolgozzon. Az eseményen felszólalt Szemereiné Pataki Klaudia is, aki köszönetét fejezte ki a polgárőröknek a város biztonságáért végzett munkájukért, és méltatta a kiváló együttműködésüket a rendőrséggel és a városrendészettel. Beszédében érdekességeket osztott meg a városháza történelméről és a felújítás részleteiről, kiemelve a modernizáció során megőrzött történelmi értékeket. A Kecskeméti Szakképzési Centrum vezetői, az iskolák igazgatói és maguk a díjazottak vettek részt azon a ma délelőtt megrendezett ünnepélyes díjátadón, melynek keretében az oktatási intézmények és azok duális partnerei kimagasló teljesítményt nyújtó munkatársait részesítették elismerésben. Diákok műsorával vette kezdetét ma 10 órakor a Kecskeméti Szakképzési Centrum ünnepi díjátadója, ahol a példamutató oktató és nevelő munkát végző pedagógusok, az iskolákban nem oktatóként dolgozó munkatársak és a tanulók számára gyakorlati helyet biztosító duális képzőhelyek kiemelkedő produktivitást elérő munkatársai kaptak elismerést. Ignác Bence, a Kecskeméti Szakképzési Centrum főigazgatója nyitóbeszédében a pedagógusi hivatás kapcsán a jó pásztor bibliai történetével húzott párhuzamot. Az oktatók ezerféle egymásnak ellentmondó feladattal néznek szembe, de hatalmas fantáziával oldják meg ezeket, ezért a kreativitás számukra kiemelkedően fontos, hangsúlyozta Ignác Bence. Beszéde végén elmondta, hogy büszke, nagyszerű kollégáira is azt kívánja, legyenek jó pásztorok, jó túravezetők és kreatívak. A díjakat Levicki Cirill kancellár és Ignác Bence főigazgató adták át. A Kecskeméti Szakképzési Centrum fontosnak tartja, hogy a kollégáit elismerje, így a pedagógus naphoz kötődően szoktuk rendezni ezt a rendezvényt. A kiváló oktatóinkat köszöntjük. Egyrészt minden intézmény saját maga fölterjesztette, hogy ő mit gondol, hogy a saját intézményében ki volt az, aki ebben a tanévben a legjobbat nyújtotta, valamint szakképzési centrum szinten is kiemelünk néhány kollégát, akit centrum szinten is példaként állíthatunk a kollégák elé. És nem csak az oktatókról emlékezünk meg, hanem a munkatársakról is. A pedagógusoknak nem csak feladatuk, hanem hivatásuk van, és a jövő bemutatásra, mentorálásra kiemelt figyelmet kell szentelniük, hangzott el a díjátadó eseményen. A
A pedagógus naphoz kapcsolódó díjátadón a szakképzési centrum az év tanára, az év munkatársa és az év duális partnere kategóriában adott át díjakat az idei év legjobbjainak. A díjátadót a Cifra Palota pávás termében bonyolították le, az esemény állófogadással fejeződött be. A díjazottak névsora hírportálunkon a híres.hu-n olvasható. Álmodtam egy világot címmel rendezte meg hagyományos roma vers, mese és prózamondó versenyét a Tóth László Általános Iskola. 11 diák jelentkezett a megmérettetésre a város különböző intézményeiből, a rendezvényhez kapcsolódó rajzversenyre pedig mintegy 200-an küldték be alkotásukat. Várja a véncigány. Visszatér még talán. S ő zokoghat még egyszer a végső melódián. 11. alkalommal rendezte meg városi roma vers, mese és prózamondó versenyét a Tóth László Általános Iskola. Idén 11 versmondó készült roma szerzők műveivel, vagy magyar szerzők romákról szóló költeményével. A diákokat és felkészítő tanáraikat Tóth Betti, az iskola vezetője köszöntötte. Mint elmondta, az intézmény nevelőtestülete minden év szeptemberében hatalmasat álmodik, ennek az álomnak a valóra váltásán dolgoznak egész évben. Ez a verseny is közös álmuk megvalósításának egyik állomása. Ne bánt, hogy nincs mit egyél, hogy szerszámodban nincs nyél, hogy nincs kalapács, hogy kérges a tenyér. Ne bánt, hogy ajkadról ellopták a szót. Ne bánt, hogy neked nem mutatta meg senki, mi a jó. A diákok idén is nagy beleéléssel adták elő választott versüket. Szavalatukat háromtagú zsűri, János István a körzet képviselője, Somogyi Tíme a szociológus és Vári Zsolt festőművész értékelte. A versmondó versenyen részt vett dr. Szeberényi Gyula Tamás országgyűlési képviselő és Tóth Lászlóné intézményvezető is. A rendezvényhez a hagyományok szerint idén is társult egy rajzverseny is. Ezúttal a tánc témakörében várták az alkotásokat a kecskeméti iskolákból. Összesen 200 pályamű érkezett, ezek közül díjazták és állították ki a legjobb alkotásokat. Meg fogjuk építeni az M8-as autópályát és a V0-as vasúti körgyűrűt, amely generációkra meg fogja oldani a dunai városiak életét, jelentette ki az építési és közlekedési miniszter szerdai Dunai Városi utcafórumán, olvasható a közlemény az MTI oldalán. Lázár János a Dózsa mozi előtti téren összegyűlt, mintegy 150 ember előtt arról beszélt, hogy az M8-as autópálya lesz Magyarország egyik legnagyobb közúti beruházása. A tervek szerint az M7-es autópályától Sárbogárd és Dunajváros érintésével Kecskemétig fog húzódni. Jelezte, hogy a kiviteli tervek idén elkészülnek, és a megvalósítást is elkezdik ebben a ciklusban. A Három Szoprán címmel Miklós Erika és a The Voice című televíziós zenei tehetségkutató műsor két felfedezetje, Kovács Alíz és Szakács Erika adta koncertet tegnap este Kecskeméten a Nyitott Városháza programsorozat keretében a Városháza díszudvarán. Miklósa Erika adott koncertet tegnap este a Nyitott Városháza programsorozat keretében a Városháza hangulatos díszudvarán. A kiskunhalasi születésű, világhírű szoprán vendégei a The Voice című televíziós zenei tehetségkutató műsor két felfedezetje, Kovács Alíz és Szakács Erika voltak, akiket Miklós Erika a műsorban szakmai zsűritagként mentorált. Hármuk közös kecskeméti koncertjének műsorán nagyrészt könnyű zenei darabok csendültek fel. A koncerten közreműködött Túri Nagy János orgona művész. A Nyitott Városháza programsorozat hétfőtől szombatig színvonalas kulturális programokkal várja az érdeklődőket. Ma este, híradónk után 8 órától a kecskeméti születésű Szirtes Edina Mókus és a Szirtes Folk Band ad koncertet a Városháza díszudvarán. A Nyitott Városháza részletes programjai elérhetők a kecskemét.hu oldalon. A kecskeméti Katona József könyvtárban lépett fel szerda délután Meister Éva. Az MK életműdíjas, a Magyar Kultúra lovagja és a Magyar Művészetért díjas színművész Psalmus Hungaricus Magyar Zsoltár című önálló műsorát adta elő. Az erdélyi, marosvásárhelyi származású magyar színművész 1987-ben menekült el Erdélyből a Ceausescu rezsim elől, mert kimert állni a magyarság mellett. Meister Éva rendező irodalmi zenés összeállítása a magyarság szabadságvágyáról, az összetartozásunkról és harcinkról szólt a Rákóczi szabadságharctól napjainkig.
Részletek hangozottak el Ady Endre, Albert Camus, Bánfi Ferenc, Cegő Zoltán, Cseh Tamás, Gyida Jenő, Gyulai Pál, Kányádi Sándor, Magyar Lajos, Petrás János, Pesti László, Petőfi Sándor, Székely János, Szőcs Géza és Teleki Pál műveiből, valamint a színművésznök kuruc, katona és népdalokat adott elő. Most pedig nézzük a mai nap legfőbb híreit, még egyszer röviden. Újabb helyszíneken helyeztek és helyeznek ki térfigyelő kamerákat Kecskeméten. Jelenleg 501 kamera van a városban elhelyezve, melyből 420 darab térfigyelő, 81 darab rendszámfelismerő kamera. Klímasztár díjat nyert a Zöld Küldetés és az Önkormányzat közös esőkert projektje. Az Éghajlatvédelmi Szövetség 5 olyan településnek ítélte a díjat, amelyek sokat tesznek a klímavédelemért. Az állami kitüntetésben részesült kecskeméti kiválóságainkat köszöntötték és adott át részükre díszoklevelet a város vezetője, Szemerényné Pataki Klaudia szerte este a Városháza dísztermében megtartott rendkívüli közgyűlésen. Ma délelőtt a Városházán gyűltek össze a Kecskeméti Polgárőr Egyesületek tagjai. Az eseményen az idei év eredményét ismertette a 8 helyi egyesület. Önök a híres híreket a Kecskeméti Televízió híradóját látták, most következik a kiemelő. Mai magazinunkban az idén 90 éves babakocsi és kismotoros felvonulásról beszélgetünk Engert Jakabné alpolgármesterrel, a Nők a Nemzet Jövőjéért Egyesület elnökével. Ezt követően betekintést nyerhetnek abban, milyen egy elsősegélynyújtó verseny. Olvassák és nézzék hírportálunkat, a cím híros.hu. A híres híreket 21 és 23 órakor, éjszaka a képújság idejében 2 óránként, valamint reggel 7 és 9 órakor ismételjük meg. Ezen kívül a kecskeméti tv.hu weboldalon bármikor ismét megtekinthetik. Én köszönöm a esti megtisztelő figyelmüket, tartsanak velünk holnap is, viszontlátásra! Pénteken erőteljes gomoly felhőképződés és fátyol felhők mellett több órára kisüthet a nap. Több helyen, akár több alkalommal is előfordul zápor, zivatar. Erős vagy viharos széllökések csak zivatar környékén várhatók. Hajnalban 14 fokot, napközben 27 fokot mérhetünk. Szombaton az erőteljes gomoly felhőképződés, illetve a fátyol felhők mellett sok napsütésre számíthatunk. Több helyen előfordul a zápor eső zivatar, sokfelé megélénkül helyenként megerősödik a szél. A legalacsonyabb éjszakai hőmérséklet 13 és 15 fok, a legmagasabb nappali hőmérséklet 23 és 27 fok között alakul. Vasárnap gomoly és fátyol felhők mellett sok napsütésben lesz részünk. Csak néhol valószínű zápor, zivatar. Több helyen megélénkül a szél, a minimum hőmérséklet 10 és 15, a csúcsérték 24 és 28 fok között várható.